Ha megnyitottuk a csatlakoztatott eszköznek a tárhelyét, akkor ugye a legutóbbi sessionöket át kell másolni a számítógépre első körben. Aztán látni fogjuk, hogy minden sessionben vannak projektek. Itt most ugye, hát minden session az gyakorlatilag minden bekapcsolásnál egy új mappát hoz létre, de az is előfordult, hogy egy sessionon belül több mérés is van, tehát ha egyszer bekapcsoljuk, akkor például abban a mappában láthattátok, hogy ott 2 projekt volt. Itt most ebben az esetben minden sessionben csak egy van. Ha megnyitjuk itt a GoPost applikációt, akkor itt a new, tehát az új varázslóra kell kattintani, és akkor itt gyakorlatilag be kell írni a projekt nevét, egy tetszőleges nevet, és ami még fontos, hogy ki kell választani az eszközt, amivel készült a felmérés. Itt, hogyha van más kiegészítő, például RTK vagy 360 kamera, akkor azt még oda be tudjuk tenni. És akkor itt már kiválaszthatjuk azt, hogy hol legyen a projekt mappa a számítógépen, tehát ebbe történik az ideiglenes fájloknak az elraktározása a feldolgozáshoz. És akkor itt, hogyha rámegyünk, hogy következő, akkor itt kell megadni az inputot, tehát azt a mappát, amit letöltöttünk a szkennerről. Itt magát a projekt mappát kell kiválasztani, tehát a sessionen belüli projekt mappát, utána leellenőrizhetjük, hogy minden információ megfelelő, és ha mindent rendben találunk, akkor a Next és a Finish gombra kattintunk. Akkor megjelenik itt bal oldalt, itt a böngészőben a maga a projekt, de ez még ugye nincsen feldolgozva, úgyhogy itt a One Click Solve-ra kell kattintani a felső részen. Ennek vannak ilyen alapbeállításai, ezek lényegében jók, ahogy vannak. Itt a Color Point Cloud-ot fontos, hogy még bepipáljuk, ez valamiért itt a default beállításokban nincsen. Leokézzuk, és tulajdonképpen innen már automatikus a feldolgozási folyamat. Most ebben a videóban itt egy kicsit felgyorsítottam magát a feldolgozás részét, és hát itt valós időben látjuk, ahogy elindul a szkenner, és láthatjuk azt, hogy ugye merre jártunk vele, és milyen pontokat gyűjtöttünk. És itt szépen meg kell várni, amíg végigfut a feldolgozási folyamat. Amikor készen van, akkor le kell nyitni a LIDAR data alatt azt a kis fület, és a textúrált, optimalizált pontfelhőre jobb klikkelve azt kell mondani, hogy Add to Viewer, és ilyenkor hozzáadja a nézegetőhöz, itt a 3D ablakhoz a már kész pontfelhőt. Itt láthatjuk a pontfelhőt, itt most egy ilyen ugye magassági szint szerinti színfelbontásban van. Ott a felső view fülre kell átkattintani, és ott a color gombot megnyomni ahhoz, hogy a valós színeket kapjuk, illetve azokat, amiket ugye sikerült rögzíteni a felmérés során. És akkor itt a jobb és bal egérgombokkal tudunk navigálni a szkennelt állományban, és hát itt láthatjuk, hogy a szkennelés során azért kerültek be emberek, ezt majd utómunkával ki lehet tisztítani. Itt a fáknak a lombozatát is majd le lehet vágni ugye egy külsős szoftverrel, de itt egy ilyen átfogó képet kapunk arról, hogy hogyan sikerült összeilleszteni magát a szkennelt állományt. És akkor utána a végső lépés gyakorlatilag az, hogy a jobb klikkel rákattintunk arra a pontfelhőre, amit le szeretnénk menteni, export data, és van egy pár előre beállított fájlformátum, itt most a lass fájlformátummal mentem ki, ott végig fut a progress bar az alsó csíkon, és gyakorlatilag így ki is mentettük a pontfelhőt.